Tony. Köszönöm, jó ember. Szerintem azt mondjuk, hogy nem így nem kell megnézni a megoldását, mert tudjuk, hogy ez így van. Következő úriember. Egyébként nem csak férfiak nevezhetnek, tehát egyébként nők is jöhetnek. Tessék, nevedet. Miklós vagyok, Faragó Miklós. Miklós, akkor faragj nekünk egy szép szinkront. Kész vagy. Rablótámadás, kezeket fel, jobb, ha te mondod, a te hangod mélyebb. Mi a véleményetek? Kész vagy. Megnézzük, megimádom azt a jelenetet. Rablótámadás, kezeket fel. Jobb, ha te mondod, a te hangod mélyebb. Jól van, ő is átjött a következő szintre. Jöjjön a következő